Sziasztok, sziasztok! Na újra itt vagyunk, újra itt vagyunk. Hát most küzdünk egy kis technikai gonddal, de mindig van ilyen, a technika mindig közbeszól, de mi nem hagyjuk magunkat. Na, tessék kérem szépen. És akkor hát behúztunk ide egy pár fiút ebből a férfias küzdelemből, ebből a férfias küzdelemből a legjobbakat behoztuk ide. Hát kezdjük is a közönség kedvencel, Horcsával, a WCRC Liga vezetőjével. Szia Horcsa! Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Na, hát gratulálunk a szereplésedhez, illetve a csapatotok szerepléséhez itt a historik megmérettetésen. Úgy visszatekintve milyen volt? Küzdős volt, nagyon igazából ilyen mazohistáknak való mód volt ez szerintem, amúgy, mert nagyon nehéz volt az összes autó. Igazából, mint kezdők úgymond az R-faktorba nagyon nehéz volt megszokni azt, hogy ezeket az autókat csúsztatni kell, és kontrollálni folyamatosan a kanyar bejáratnál és kijáratnál. De aztán úgy, ahogy sikerült megszokni, aztán sikerült ezeket a középmezőnyös helyeket hozni, aminek én nagyon örülök. Aztán több-kevesebb kihagyással jöttek a többiek is, ahogy ráértek. Én nagyon örülök, hogy részt vettem ebbe. Igazából tanulságos volt nagyon abból a szempontból, hogy ilyen erős, nyomatékos autókat kellett vezetni folyamatosan pályáról pályára. Igen, igen, hát tényleg nem egy egyszerű dolog volt ez. Hát volt 30 nevező, és abból a kemény mag 14 ember szinte minden versenyen, amint tudott, itt volt, és próbált megküzdeni a többiekkel. Hát köszönjük ezt a szép szereplést, hogy itt voltatok velünk. Hát térjünk rá a másik WCRC-s fiúra, a Csambóra. Szia Csambó! Hello, hello. De hogy láttad, milyen volt ez a verseny számodra? Nem csak ez a verseny, ez a versenysorozat. Hát nekem az egyik kedvenc módom. Késő tudtam bekapcsolódni az OB-Hun versenybe. Nagyon-nagyon tetszett. Igen, egy kicsit túlérzékenyre van állítva, mármint nem érzékenyre a mikrofonod, és hamarabb letilt, de hát igen, tényleg egy fantasztikusan jó verseny volt. Igaz, a mai napon volt egy kis fennakadásod ott a végén, mikor azt hiszem Rallyman keresztbe állt. Ugye ott történt valami? Első futamon a rajtnál eleve nem tudtam. Ö, igen, egy Oké, kicsit... rajta nem tudtam. Na. Szinte Igen. végig faja mögött ragadtam, nem értünk egymást. Na hát szegény Csambónak nem sikerül őt nagyon kihozni belőle a hangokat. Na, forduljunk is akkor hát van még itt egy idegen légiós, ugye, aki nem Ophun tag, és ő nem más, mint Mille Bence, aki hatalmas nagy teljesítményt produkált itt végig a versenysorozatban. Fiatal, szemtelen kora ellenére nagyon jó versengést tudhatunk és láthatunk tőle. Na, Bence, szia! Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Na, mesélj valamit. Te hogy élted meg ezt a versenyt? Nem kérdezek konkrétan erre a versenyre, mert szerintem nem érdemes csak erről a versenyről beszélni, mindegyikről érdemes beszélni. Hát ott kezdődtek a bajok, hogy a legelső fordulóról nem tudtam, így ott nem tudtam csatlakozni, tehát ugye a bajnokságban jó helyre már nem volt esélyem, viszont nagyon élveztem, nagyon jók az autók, tényleg férfiasan kell velük bánni, nem csak az, hogy beülsz, aztán mész. Nagyon tetszettek rajtjaim, azok szinte mindig jól sikerültek, nem tudom, hogy csináltam. Én nagyon élveztem. Na, hát ennek nagyon örülünk. Na, azt mondja, hogy kire térjünk rá? Hát itt van velünk Paja, ugye, aki nagy esélyese ennek a futamnak, a futam sorozat győzelmére. Szia Paja, hát mesélj te is erről a sorozatról. Hogy tetszett neked, mint benfentesnek? Szervusztok! Először is szeretném megköszönni a közvetítést, hogy minden más tejében, amit itt a háttérben zajlottak. Nagyon jó volt a mod. Örülök, hogy így végig lehet menni az összes autótípussal, mert nagyon különböztek. Volt, ami tényleg nehéz vezetni, tehát ezek a mostani Ferrarik is nekem egy hullámvölgy volt, mert nem igazán éreztem rá, hogy hogyan is kéne menni. Ez a köridőből is látszott, de így úgy érzem, hogy a bajnokság folyamán több volt a hullámhegy, mint a hullámvölgy, és így sikerült megnyernem. Szoros volt a vége nagyon, itt ezen az utolsó futamon dölt el, hogy végig is mi lesz a végső sorrend.
6 pontot veszíthettem összesen, és szerencsére a kereten belül maradtam, úgyhogy nagyon úgy érzem, hogy a számítások bejöttek, és összejött az első hely. Végre egyszer már sikerül nyerni egy saját opunos bajnokságot. Eddig így a másfél év alatt nem sikerült egyszer se. Hogy köszönöm szépen, nagyon jó volt. Modot ajánlani tudom mindenkinek. Első kerék, hátsó kerék, itt motor, ott motor, nagyon jó, sokféle autó van benne, és mindenki megtalálja a neki tetszőt. Csak köszönöm még egyszer. Mi is köszönjük, Paj, ezt az észrevételt, és fordulok a nagyöreghez, a bajnokság nagyöregéhez, ugye nem baj, Gábor, ha így mondom, hogy az öreg rutinos Vén Rókától is kérdezném, hogy mesélj nekünk, hogy neked milyen volt ez a futam, illetve ez a versenysorozat. Összességében a versenysorozat nagyon jó volt, szervusztok. Sajnos voltak az R-faktornak hibái, amikor ugye saját hibámon kívül nem is tudtam elindulni sem. Egy olyan futam volt ott, pedig ott lehettem volna valahol az élbolyban. Az eleve nagy veszteség volt, azt hiszem ez a Mills Metro Parki futam volt, ahol egymásra rakott bennünket, meg volt még egy, ahol megint egymásra rakott bennünket, és az utolsó helyre, ráadásul az első helyet. De hát ezektől függetlenül ugye ilyen bugok bejönnek ilyen játékoknál. Igen, hát ezt olyan technikai hibának is felfoghatjuk. Igen, ettől függetlenül nagyon élveztem. Én is nagyon-nagyon kemény küzdelem volt minden versenyen. És hát tényleg, ahogy Horcsa mondta, hogy mazohistáknak való, mert rettenetesen nehéz mód, és nagyon észnél kell lenni ezekkel az autókkal. Összességében nagyon jó volt. Igen. Nagyon jó Hát volt az szerintem a tévénézők is szerintem nagyon is örülhetnek ennek a látványos, prima, jó kis futamsorozatnak, és hát külön szurkolhattak mindenki a saját kedvenc pilótájának, vagy akár kedvenc autóját látva a pályán. Hát hatalmasnak gratulálok nektek, és itt egy örömrivalgás a tömegtől, amiben éjjeneztek benneteket, és hát még ugye Mille Bence akart még szólni a néphez. Mille Bence, parancsolj! Hát én nagyon megköszönném a nézőinknek, hogy elkísértek engem páron, nagyon jól esett, hogy szurkoltak és néztek, és külön köszönet jár a közvetítésért, mert tényleg nagyon színvonalas és nagyon jó volt. Örömmel néztem vissza minden közvetítést, 3-4-szer visszanéztem, úgyhogy köszönöm, srácok! Ezt mi is köszönjük. Nem tudom, hogy esetleg neked valami kérdésed valamelyik fiúhoz. Hát én igazából Csámbótól szerettem volna megkérdezni, hogy mi történt azon az ominózus első futamon, mert én azt nagyon sajnálom, hogy ez nem jött össze. Pedig ugye ott nagy küzdelem volt, csak annyit láttunk már, hogy elfüstölt az autó, én arra lettem volna kíváncsi erre a konkrét futammal kapcsolatban, hogy ott mi történt. Pajával annyit küzdöttem, hogy hát a motor nem bírta úgy. Félkörrel a vég előtt. Hát igen, ez a motor ez ilyen volt, ugye láttunk már példát korábban is. hogy betolt. Igen, az egy mindenféleképpen sportszerű megnyilvánulás volt, ezt köszönjük Pajától. Illetve köszönjük a kedves nézőknek, hogy itt voltak velünk, és köszönjük persze tévének, és illetve Admirálnak, aki minden versenyen itt volt velünk, és segített minket abban, hogy minél jobban örökítsük itt az Ophun Racing hírnevét. Hát és a legnagyobb köszönet persze a nézőknek, akik itt megnéztek minket, és kedvet kaptak ahhoz, hogy bebeszálljanak egy-egy versenyünkbe, vagy csak egy-egy próbára följönnek a szervereinkre, és menjenek velünk egy kört, vagy jöjjenek velünk egy kört. Szóval mindenkinek hatalmas köszönet, és most már körbecsókoltunk, azt hiszem most már mindenkit, így hivatalosan is. Hát majdnem, igen. Igen, már csak annyit mondanák, hogy ne felejtsétek el, hogy hamarosan indul, legalábbis 2 hét múlva indul a Nissan Cup bajnokság, ahol is 350-es, 370-es Nissanokkal fogunk hatalmas versenyeket vívni egymással, és erre lehet jelentkezni, akinek kedve van, illetve ha minden igaz, akkor a tévében is szemmel lehet majd követni ezt a versenyt. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük mindenkinek, aki itt volt, sziasztok, további jó szórakozást, és nézzétek a Színsport TV-t, mert ez az egyetlen Színsport TV, ami a legjobb az éterben. Sziasztok!
Így van, én is köszönöm szépen mindenkinek, köszönöm a lehetőséget, ugye ez volt az első futamsorozat, amit ugye végig közvetíthettem, ehhez köszönet Hugónak és Admirálnak, illetve nektek, hogy itt voltatok és szurkoltatok nekünk, a játékosoknak, illetve mindenkinek. Tovább jó hétvégét, ugye holnap már jó idő van, menjetek kirándulni, este viszont a Simsport TV-n műsorok lesznek, úgyhogy ne hagyjátok ki. Sziasztok, jó mulatást, jó pihenést, minden egyebet. Sziasztok, sziasztok! 2012-ben is kövesd figyelemmel adásainkat, hiszen az új év még több izgalmas versenyeket és meglepetéseket tartogat. Simsport TV, Magyarország első számú szimulátoros csatornája. Megújultunk! Simsport TV, Magyarország egyetlen szimulátoros televíziója. Élő közvetítések a hét minden napján. www.simsporttv.com